Üdvözlök mindenkit, én Úr vagyok, és ez lenne az 1916 derűmben Craig tudja faszom mi. Na és ez egy ilyen rövid videó lenne. Körülnézek benne, milyen cuccok vannak. Semmit nem fog elolvasni minden. Csak először ilyen körülnézős cucc. Meg minden. Hogy lát. Nem, csak rövid videó lesz az a lényeg. Fissál már, bazd meg! Taszol! Mi a fasz? Szasztes! Vér. Elbetűt megnyomtam, azt leszettem a végtagját a gecibe. Jaj! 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 De mit keresnek itt a dinók? Jó, ezeket felszedem, nem érdekel mi az. Nem érdekel mi az, csak futok. Ezt futunk a kádba, menjünk Claudiahoz. Claudia. Fuck you! Oda nem megyek valamiért. Nincs kedvem. Ó, bemegyek faszom, mint érdekel. Fussá! Mi az? Ne! Nem kap el! Nem kap el! Nem kap el! Jó! Be lehet jönni. Csá! Ó, szasz. Ó, ide tőled. Add ide. Add ide. Add ide. Azt ide adta. Ez konkrét. Rifle. Adjad ide. Jó, várjál. Nyomok egyes. Kettes a rifle, azt mondja. Jó. Aj, de menő. Düm. Na, blejjön. Jó, nem érdekel, kilövök a szétlövöm a picsába, gyere. Gyere te faszkalap. Na gyere, hol vagy? Itt van, bazd meg, itt van. Adsz ide. Testrészet vedd elő. Bazd meg, s elérjeszi ezt a szart, nem hiszem el. Azt akkor futok erre vissza. Merre, falnak, mit tudom én. Listen me. Ugyan már te nyomi, bazd meg, nem hiszem el! Játszani nem lehet. Cső. Jó vagy? Én jó, köszönöm. Bazd meg, nem hiszem el! Hagyjál! Menj már anyába, bazd meg! Nem hiszem el! Hallod, figyelj, meglövöm azt a szart, meglövöm azt a kurva fejt, azt még jön. Minek azt? Minek azt? Minek azt? Kérdezem tőled, minek azt meghalni? Fuck you. Cső. Most nem félek. Szia, sírjál, bazd meg, mérleke. Most a másik kezét vettem, olyan bedezek feelingbe, shame! És még... Érdekel, megyek Louisa-ba, érdekel engemet. Csak hagyjon békén az a nyomi. Amúgy jön utánam? De hogy jön? Minek? Minek az, bazd meg? Szaras húsér. Aztán elmegy a picsába. Az nem kell szart se ér, hogy látjátok ti is. Azt jövök erre, azt mi lesz? Ez nem ugyanaz. Fuck you! Erre mi van? Szó! Most bevágok háttérbe egy zenét. Én a buli bárom. De jó, elég volt. Erre mi van? Csá! Hú, de loggolok. Ezt az a kezembe? De jó, elhagytam. Csá! Hagyjál békén, bazd meg! Figyelted így hozzá, nyújti... Azt jöttem. Mi van? Na jó. Futunk. Futok, nem tudom hova, de futok. Yes. Ez az élet. Jó.
Jó van gyerekek, ennyi lett volna ez a videó, ez ilyen pici rövid lesz, mint ahogy mondtam az elején. Ügyeljetek magatokra, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, mit tudom én mi. Sziasztok!